Azért alapítottunk kiadót, igazából ketten, mert a társammal, Kürtösi Nándival csináljuk a zenéinket is, meg a kiadót is. Praktikus okokból, mivel két kiadónál voltunk korábban, a Chameleon Recordsnál itthon, meg az Agogónál nemzetközi szinten, és hát a Chameleon az éppen már így leállt, az Agogónál meg nem tudták minden dolgunkat kiadni, úgyhogy kénytelenek voltunk csinálni egy saját kiadót. Ha meg már megcsináltuk, akkor utána a barátaink dolgait is kiadtuk, meg jöttek olyan arcok, akiket nem is ismertünk korábban, úgyhogy ez így szépen felépült. 2012-es megalakulásunk óta gyakorlatilag kiadtunk 80 lemezt körülbelül digitálisan, 20-25 CD-t és 7 vinilt, ami szerintem egy egész jó eredmény, ahhoz képest, hogy gyakorlatilag a nulláról indultunk el, és csak saját magunkat akartuk kiadni eredetileg. Szerintem azt, hogy még mindig itt vagyunk, az egy jó eredmény. Kiadónk arcpertikája talán az volt kezdetben, hogy a magyar undergroundból szerettünk volna hasonló zenekarokat és producereket kiadni, mint amit mi is készítettünk zenéket, tehát főleg ez a downtempo, new jazz, lounge vonal, amit olyan túl sok kiadó azért nem képvisel jelenleg itthon. Hát ehhez képest ugye eléggé széles szinten bővültünk, tehát lett egy csomó alternatív rock, meg pszichedelikus, meg folk beütésű kiadványunk is, amikre így a kezdetekkor nem számítottunk, csak így alakult valahogy. Az elmúlt évünk ahhoz képest, hogy milyen állapotban volt a világ, ahhoz képest szerintem így elég jól sikerült nekünk. Digitálisan is elég sok mindent adtunk ki, CD-ből mondjuk kevesebbet, viszont vinilből eddig a legtöbbet, tehát 4 vinil kiadványunk is volt, és mindegyik jól sikerült szerintem, tehát mindegyikre büszke tudok lenni. Ráadásul eddig az volt a tervünk, hogy csak magyarokat adunk ki, de tavaly meglett az első nemzetközi előadónk is. Egy görög srác, Smallfall, ő. Sőt, ez egy split lemez, a másik felén meg egy magyar srác van, Monoszkóp. Tehát kiadtunk egy ilyen furcsa lemezt is, hogy 2 EP van rajta gyakorlatilag, hogy indítottunk egy ilyen sorozatot. Április végéig meg vagyunk a kiadási tervvel. Egyelőre főleg digitális megjelenések, sőt szinte csak azok, viszont abból van egy csomó és teljesen jók. Grabowskinak és Peter Galaxikovnak, Slow Motionnek fogjuk kiadni az EP-jeit. Ezen kívül a saját görög remix válogatásunkat is itt adjuk ki. Tehát ez úgy volt, hogy korábban az Agogónál jelenik meg, de átengedték nekünk. Úgyhogy ez is valamikor még így tavaszig ki fog jönni. Csupa görög remixer, ilyen se volt még. Dolgozunk egy Verstylers lemezen is, amit szeretnénk majd vinilen is kiadni. Szóval elég sok demót kaptunk, úgyhogy még azokból is lehet bármi. Az indie kiadók nagyon fontosak a zenei életben, szerintem mindig is így ment, hogy a mainstream ebből táplálkozott, mindig alulról jöttek az új stílusok. Remélem, hogy mi is találunk egyszer valami új stílust, akár egy ilyen közös magyar valamit, amin el lehet indulni.